Kedves Edó és Jani, sziasztok! Ezúton is gratulálok nektek a házasságkötésetekhez, és engedjétek meg, hogy kifejezzem a köszönetemet és a hálámat a bizalmatokért, hogy a ceremónia mesteretek lehettem. Szeretnék egy-két apróságot kiemelni így a találkozásaimból, illetve az esküvőtökből. A legelső és talán legfontosabb, ami ritka dolog, és nagyon jó leső volt azt így látni, hogy Jani mennyi aktívan benne van, és jelen van, és hozzáteszi, ami legbelül van önmagában az ő saját elképzeléseit. Ugyanakkor kellő nyitottsága volt, és nem az a fajta lemondóság, hogy jó, akkor legyen úgy címmel. Látszódott, hogy mennyire együtt rezonáltak és együtt működtök, és ugyanez jelent meg az esküvőtök napján. Nagyon szép pillanat volt, amikor Jani meglátta Edót így a fehér ruhában, ez a meghatottság, ami aki ott volt a tekintetében, a szemében. Ugyanakkor meg nagyon tetszett ez a bohémság, az egész nap, ami végigkísért benneteket, hogy mennyire lazán vettétek, és mennyire hálásak voltatok azért, hogy milyen módon alakult az időjárásnak a forgataga. Akkor esett, amikor éppen belül voltunk, és amikor úton sétáltunk, gyalogoltunk, akkor nem esett. Sőt, a templomi után gyakorlatilag mosolygott az egész világ, sütött a nap, közben egy picit szerintem a fáról ott húzott ránk, szinte akár szivárvány is volt, csak ott nem vettük észre. Nagyon talán a csúcspont, és az legtöbbször így szokott lenni, és nálatok sem volt másképp, de valahogy mégis egy picit másképp izzott a levegő, ez a záróakkord. Vagy ott a telefonok lámpái fényében, ahogy körben állt, körbevettek benneteket, az a fajta jelenlét, tehát hogy nagyon erős volt, erősen jelen volt a szenvedélyesség, a gyengétség, a tapintat, az egymásra utaltság, a ragaszkodás, ez mind együtt jelent meg. Rendkívül jó volt látni. És aztán, hogy egészen hajnalig az utolsó pillanatok mennyi energiát vittetek bele, hogy ott ünnepeltétek a szerelmeteket a többiekkel együtt hajnalig. Ami eszembe jutott, így útravalóként, hogy sok mindenről beszéltünk, meg földobtuk, ugye beszéltünk a főzésről is, hogy szerettek főzni együtt. De amiről nem beszéltünk, hogy ilyen kísérletező típusok vagytok. És ez egy nagyon izgalmas dolog. Mert a kísérletedés az mindig nyitottságot feltételez. Azt feltételezi, hogy kipróbálunk valami újat, és hogyha szimpatikus és tetszik, akkor beemeljük az életünkbe. Ha nem, akkor megpróbálunk alakítani valamit rajta úgy, hogy használjuk, vagy pedig azt mondjuk, hogy ez nem a mi útunk. Ilyen egy kicsit a házasság is, hogy folyamatosan tanuljuk önmagunkat is és egymást is. Sokszor kísérletezünk, hogy ahogy alakulunk és változunk, mi az, ami működik, és mi az, ami nem. Ez nem egy statikus dolog, nem véletlenül írtam az egyik posztban is, hogy a szerelem egy örök mozgás, hanem ez folyamatosan fejlődő dolog, nem egy önmagába visszatérő, hanem spirálisan ez fejlődő dolog, a szerelem, a házasság. Én ehhez kívánok nektek nagyon sok erőt, hogy mindig találjátok meg benne a jó dolgokat, kísérletezzetek folyamatosan, ne hagyjátok kialudni ezt a tüzet, ha kell, akkor erősítsétek meg ezt újra, minden nap, nap, mint nap, sőt, ha esetleg szükség van rá, akkor térjetek vissza erre a kezdőpontra. Ehhez kívánok nektek sok erőt, nevetés, kitartás, bolondozás, bohémságot, és ami a legfontosabb, mert hogy az erő legyen veletek. Kedves Edó és Anni, sziasztok, én az ifjú pár!